Sziasztok! Ez itt a Kérdezz-felellek az ÖMKI kutatóival első adása. Alaherné Szépkúti Katalin vagyok, az ÖMKI vezető szaktanácsadója, és igyekszem a legjobb tudásom szerint válaszolni a hozzánk érkezett kérdésekre. Krumplibától kaptunk kérdéseket a burgonya termesztésével kapcsolatban, illetve az ökológiai termesztés lehetőségeivel kapcsolatban. A burgonya volt az a növény, amelyet a legelőször kiválasztott az ÖMKI kertészeti csoportja, mert hogy ez alapélelmiszerünk. A kérdések a következők. Amennyiben Magyarországon kizárólag ökológiai termesztésben termesztenének burgonyát, mekkora vetésterületre lenne szükség a hazai fogyasztás ellátására? A kívánt 30%-os ökológiai felület esetén, úgy, hogy mellette 70%-ban konvencionális körülmények között termesztik a burgonyát, mekkora területen kéne burgonyát ültetni ahhoz, hogy Magyarország önálló lehessen étkezési burgonyából? Most ez a kérdés ez azért jogos, mert hogy először arról érdemes beszélnünk, hogy egyáltalán hogy áll a hazai burgonya termesztés. Megnéztem a statisztikát, 2021-ben 8769 hektáron termesztettek burgonyát, kb. 24 tonna per hektáros termésátlaggal, és mindössze 50 hektárnál kisebb terület volt a bioburgonyának a vetésterülete. Ez egy meglehetősen kicsi vetésterület. Általában kertészeti növényeket, tehát zöldségeket kis területen termesztünk Magyarországon. A szántóföldi kultúrákban értelemszerűen túlsúlyban vannak a gabonafélék, illetve a zölden betakarított növények. Most a hazai átlagfogyasztás az 26-27 kg évente fejenként burgonyából. Ez azt jelenti, hogy ha 25 tonnás termésátlaggal számolunk, akkor legalább 10 000 hektáron kellene termelnünk ahhoz, hogy önellátóak legyünk konvencionális termelésben. Ugye, amit a legelején említettem, 8769 hektár volt a burgonya vetésterülete, tehát a konvencionális burgonyából sem vagyunk önellátóak. Ezt, hogyha az ember bevásárolni jár, akkor pontosan láthatja, hogy osztrák, német, illetve francia burgonyát is kaphatunk a boltokban, illetve a hazai előállítású burgonyának egy jó része sem feltétlenül friss fogyasztásra kerül, hanem ipari feldolgozásra, akár chipsnek, fagyasztott burgonyának, vagy esetleg friss termékként exportra. Tehát, hogyha az lenne a cél, hogy bioburgonyából legyünk önellátók, akkor a válasz erre az, hogy elméletileg legalább egy 15 000 hektárnyi területet kellene bioburgonyával beültetni. Alapjában véve azt gondoljuk, hogy az a helyzet, ahol most van éppen a világ és a mezőgazdaság, ez nagyon komoly változásokat fog hozni az étkezésünkben is. Tehát én mondjuk azt gondolom, hogy nem fogjuk elérni ezt a 15 000 hektár bioburgonya vetésterületet itthon. A burgonyának néhány speciális formában van a bioágazatban jelentősége, például a bébi ételben, hiszen a kisbabáknak az egyik legelső tápláléka az a burgonya, alma és a sütőtökből készült bébi ételek, illetve a friss fogyasztásra szánt burgonyának van jelentősége. Tudjuk, hogy van a piacon például bioburgonya chips is, de nem gondolom, hogy a bioburgonya chipsnek az aránya el fogja érni azt a nagyságrendet, mint amit a konvencionális chips elért, illetve azt sem gondolom, hogy bármelyik gyors étkezde, ahol jelenleg ugye sült burgonyát árulnak, a hamburger mellé kísérőként, az átváltana bioburgonyára. Akkor a következő kérdése burgonyával kapcsolatban: ugyanazon burgonyafajták között mi a termésbeli különbség konvencionális és ökológiai termesztési körülmények között? A
termés mennyiségbeli különbséget alapjában véve az határozza meg, hogy mennyi nitrogén áll a növények rendelkezésére az adott szezonban. Ugye az alapvető különbség az ökológiai és a konvencionális gazdálkodás között az, hogy a konvencionális termelésben könnyen oldódó tápanyagokat adunk a növényeknek, az ökológiai termelés során pedig a talaj ökoszisztémáján keresztül tápláljuk a növényeket. És ennek következtében van egy tempója annak, hogy hogyan szabadul fel a növények számára fölvehető nitrogén a talajban található szerves anyagokból, és ezt körülbelül úgy tudunk számolni, hogy havonta hektáronként 20 kg nitrogén a talajnak a nitrogén szolgáltató képessége. Akkor, hogyha egy talajművelést végzünk, egy kapálást végzünk, akkor ezzel ugye levegőt juttatunk a talajba, ugye megélénkítjük a talaj életet, ezzel további 10-20 kg nitrogén felszabadulását tudjuk támogatni, így összességében egy olyan 80-140 kg nitrogént tudunk a burgonyának biztosítani, és ezzel a bioburgonya termelők is, ha öntöznek is, el tudnak érni egy 20 tonnás termésátlagot. Az átlag az természetesen nem ez. Amikor az ÖMKI elkezdte a hazai helyzetnek a felmérését, akkor nagyon különböző technológiai felkészültségű gazdálkodókkal találkozott. Voltak, akik elérték ezt a 20 tonnás termésátlagot, de a legtöbben arra panaszkodtak értelemszerűen, mivel nem öntözték és nem trágyázták megfelelőképpen a burgonyát, hogy bizony nagyon alacsony termésátlagaik voltak. Tehát igazából a válaszom az az, hogy a nitrogén ellátás következtében egészen biztos, hogy nem lehet elérni a konvencionális termésátlagokat, de egy 20-25 tonnás termésátlagot el lehet érni, akkor, hogyha a vetésforgóban megfelelő helyre iktatja be a burgonyát. És ez a megfelelő hely, ez azt jelenti, hogy a burgonya előtt célszerű a talajnak a feltöltését tápanyagokkal elvégezni, illetve nem csak tápanyagokkal, hanem kifejezetten szerves anyaggal feltölteni, mégpedig úgy, hogy pillangós növényeket, például vörösherét vagy csillagfürtöt termel az előző évben, és ezt megfelelő időpontban bedolgozza, hogy meginduljon a lebomlása, ezzel a nitrogén utánpótlást is meg tudja támogatni a gazdálkodó. Arra a kérdésre, hogy van-e különbség az ökológiai és a nem ökológiai vetőgumóból előállított burgonya termésátlaga között, az a válaszom, hogy igazából nincs. Az ökológiai vetőgumó az azt jelenti, hogy magát a vetőgumót is egy ökogazdaságban állították elő. És ugye az ökorendelet az általában célul tűzi ki a rendszernek a zártsága miatt, és a gazdálkodóknak olyan képesség, tehát azt a képességet szeretnénk a gazdálkodóknak erősíteni, hogy saját maguk képesek az általuk előállított növényeknek a szaporítóanyagát előállítani. Ez egy fundamentális kérdése az ökológiai gazdálkodásnak. Igazából hazai forgalomban öko-vetőburgonya nem kapható. Erre van egy adatbázis, amely a NÉBIK-nek a honlapján elérhető, és ebben az adatbázisban ugye minden egyes szezonban, tehát most már ősszel, az őszi vetésre, 2022-es őszi vetésre Magyarországon elérhető tételeket lehet megtalálni. Jelenleg ezen gabonatételek vannak, illetve ugye télen töltik fel a tavaszi vetésre szánt szaporítóanyagokat ebbe az adatbázisba a vetőmag forgalmazók. És jellemző az, hogy gabonaféléknek a vetőmagjai egy viszonylag szűk fajta választékkal elérhetők, és zöldségekből van egy nagyobb fajta választék, de bioburgonya nem szokott a hazai forgalomban elérhető lenni. Arra is van jelentősége, hogyha valaki esetleg szeretné kipróbálni, hogy valamelyik szomszédos országból vásároljon szaporítóanyagot, például Ausztriából. Ausztriában van ökoburgonya szaporítóanyag ezen a listán,
Már azt is szeretném aláhúzni, hogy ugyan nagyon fontos az, hogy ökológiai minősítésű vetőmag felhasználása felé haladjanak a gazdálkodók. Alapjában véve azt mondjuk, hogy a legfontosabb az, hogy az adott helyszínre, az adott tájba való fajtát használjanak. És hogyha nem kapnak az általuk kiválasztott fajtából ökológiai vetőmagot, akkor pedig ugye engedélyt kell kérniük a tanúsító szervezettől a nem ökológiai szaporítóanyag használatához. A következő kérdés még mindig burgonyára vonatkozik. A hatályos étkezési burgonyára vonatkozó előírásoknak átlagosan mekkora aránya felel meg az ökológiai körülmények között termesztett burgonyának, hogyan viszonyul ez az érték ugyanazon fajta konvencionálisan termesztett étkezési burgonyájához képest? Erre megint csak az a válaszom, hogy attól függ, hogy az adott gazdálkodó mennyire készült föl technológiailag, mennyit trágyázta azt a burgonyát, illetve mennyit öntözte, illetve hogyan alakult az adott év. Nem tudom azt mondani, hogy biztos, hogy ennyivel vagy annyival kevesebb, vagy ugyanolyan. Ez mindig a gazdálkodónak az egyéni felkészültségétől függ. Arra azt mondjuk szeretném kiemelni, hogy a kereskedelmi forgalommal kapcsolatos előírások azok ugyanazok minden élelmiszer esetén. Tehát a bioburgonyának ugyanolyan minőségű előírásoknak kell megfelelni, mint a konvencionális burgonyának, és az összes élelmiszerre ugyanez igaz. És akkor van még egy kérdés a fajtákkal kapcsolatban, hogy van-e olyan tapasztalatuk, amely alapján ki tudom választani, melyik burgonyafajtákat tudom eredményesebben termeszteni. Ehhez ajánlom a honlapunk megtekintését, és több éven keresztül folytak kísérletek burgonyafajtákkal kapcsolatban, ahol a jelenleg Magyarországon termesztett, leggyakrabban termesztett külföldi fajtákat, illetve a hazai nemesítési, a Keszthelyi Kutatóintézetből származó fajtákat hasonlították össze. A kísérletsorozatnak az eredménye az volt, a sok-sok kóstolási, tehát ugye a legvégén nem csak a termesztési tulajdonságait vizsgálták ezeknek a fajtáknak, hanem utána a felhasználhatóságát is, hogy a keszthelyi fajtákhoz bátran nyúljanak, és igazából ezeket javasoljuk a hazai ökológiai termesztőknek. Illetve szeretném még bemutatni kiadványunkat, amit elérhetnek a honlapunkon, a www.biokutatás.hu cím alatt. A shopba belépve a kiadványok között elérhetik a kiadványainkat, ezt a bioburgonya termesztési útmutatót is. Ez a kiadvány, amennyiben letöltik a honlapunkról, akkor ingyenesen elérhető, egyébként pedig magát a kiadványt azt meg is lehet vásárolni. Ugyanígy elérhetők a shopban a fajtákra vonatkozó kutatási eredmények is. És akkor itt megnézheti krumplibá, hogy melyik fajtát hogyan értékelték a termelők, illetve a felhasználók.